Sziasztok! Tudom, hogy mindenki a ebből a videóra vár, de most előtte egy kis kitérőt tennék, ez is egy régóta ígért téma. Tudom, hogy tartozom még nektek ezen kívül a fénykard színekkel, jelentésükkel tartozó videóval is, mert ami fent van már, az mostanra sajnos már nem valós adatot közöl, tehát azt majd le fogom szedni és feltöltöm újra, de addig is lássuk ezt a videót. Ha megkérdezed 10 gyereket, hogy milyen fegyvert képzelnél magának, biztos vagyok benne, hogy 8 azonnal rávágná gondolkodás nélkül egy fénykardot. Vagy hát lézerkardot most már. Ez nem véletlen. A fénykardok elképesztő népszerűségnek örvendenek, és számos típusa közül lehet válogatni. A Jedi kódex szerint egy Jedinek tiltott volt a birtoklás, mégis a fénykardot mindenki saját maga készítette el, és személyes szabva alkották meg. Épp ezért a fénykardok rendelkeznek számos egyedi módosítással, mely eltér a megszokottaktól. A mai videóban a fénykardok különböző fajtáiról szeretnék nektek beszélni, a kánonon belül. És még egy dolog miatt elfelejtem, ha minden lehetőség úgy hozza, csütörtökön, pénteken vagy szombaton, ezt majd kiírom nektek, hogy videóban is lesz még erről a téma, egy live videót szerintem ideje volna most már csinálni, este délután valamikor, valamelyik nap folyamán, ezt még kitalálom. Nem ígérem, hogy hosszú lesz, ugyanis jelenleg éppen betegeskedek, és a torkom is olyan szarul van, hogy alig tudok beszélni, ez lehet, hogy hallatszik is, úgyhogy majd meglátjuk, mennyit fogok bírni, de majd még tájékoztatlak benneteket, hogy mégis mikor lesz ez pontosan. Úgyhogy kövessétek a Facebook és a Instagram csatornát, mert ott folyamatosan tudom írni az információkat. Na, lássuk a videót! Hagyományos fénykardok. A hagyományos fénykardok a legtöbbet használt és látott fénykardok. Egyetlen pengével rendelkezik, a markolata pedig általában 20-30 cm hosszú. Az egyedi átalakításokat leszámítva, nincsen semmilyen plusz opció, és szinte az összes küzdőstílust erre a verziót találták ki. A Jedi tanoncok és mindegy kisebb és gyengébb fénykarddal kezdenek, mely a hagyományos kardok egy alosztálya. Mace Windu és Sheev Palpatine is módosításokat hajtottak végre fénykardjukon, így tették ellenállóvá a fegyverüket. Dupla pengés fénykard. A fényszabja, vagy más néven a dupla pengés fénykard elnevezése nem véletlen, hiszen egyetlen penge helyett itt már is kettőről beszélünk. Jedi körben kifejezetten ritka volt, hogy bárki is ilyet használt volna, azonban a szitek közül sokan erőszeretettel használták. Egyedi küzdőstílusa miatt taktikai előnyt biztosított használójának, és alkalmas egy időben több ellenféllel szemben is küzdeni. A legtöbb dupla pengés fénykard hosszabb markolatú volt, azonban itt is voltak egyedi módosítások. Darth Maul fénykardja gyakorlatilag két hagyományos fénykardból volt összeillesztve, így a középen ketté vágták, külön még akkor is lehetett őket használni. Pon Krell dupla pengés fénykardjait pedig félbe lehetett hajtani, így az övre felfüggeszteni. Az egyedi módosításoknak köszönhetően ebben az állapotban is lehetett aktiválni a fénykardot. Az Inquisitorok rotációs fénykardja. Az Inquisitorok fegyvere és dupla pengés fénykard azonban olyan egyedi tulajdonságokkal rendelkezik, hogy megér egy külön csoportot. Jelen esetben is a markolat két végéből ered a fénykard nyelve, azonban a markolat körül egy plusz kör alakú idom található, mely mentén a fénykard képes forogni. Ezzel gyakorlatilag egy áthatolhatatlan, defenzív vagy offenzív fálót létrehozni. A fegyver érdekessége még, hogy a markolat sokkal rövidebb, így egy kézzel is használható. A felkészületlen ellenfelek ellen remekül lehet használni, és ha minden kötél szakad, a forgás kellő felhajtó erőt generál, hogy elreptesse a használóját. A fegyver erőssége az egy gyengesége is. A rotáció miatt a fegyver közepe teljesen védtelen, így könnyedén el lehet pusztítani egyetlen vágással. Pontosan ahogy Kenon tette a fő inquisitor ellen is. Kylo Ren keresztfasas fénykardja. Az ébredő eriben bemutatkozó új fénykard túlzás nélkül az új trilógia legmenőbb fegyvere. Megjelenése egy középkori kardira hasonlít, és még Kylo hívási technikája is némileg haj az erre az íves, erőteljes csapásokkal. A technológia valójában nagyon régre tekint vissza. A Malakor 5 bolygón történt mészállás alkalmával talált Ezra Bridger egy ilyen fénykardot, tehát feltételezhetjük, hogy egészen visszanyúl a régi köztársaság idejére. A fegyverről magáról készítettem egy videót, tehát csak néhány szóban. A fő pengén kívül rá merőlegesen két kisebb kiegészítő nyaláb kapott helyet. Ezeknek a célja az ellenfél megszavarása és néhány esetben megsebesítése. Dooku gróf ívelt markolatú fénykardja. A hajtott markolat egy megszokott modifikáció volt azon erőhasználó körében, akik a második fénykardvívó formát használták. A könnyen mozdulatok miatt az ívelt markolat elősegítette a pontosabb vágások végrehajtását, és az egykézzel történő vívás lehetővé tette az erőképességek becsempészését is. Mindemellett egy elegáns megjelenés kölcsönzött a használójának. Ezra Bridger fénykard pisztoly hibridje. Ez az ötletes megoldás egy fénykard és egy kábító pisztoly keveréke. Teljes egészében funkcionál mind a kettőként, viszont a pisztoly módba vált a felhasználója, akkor a penge visszacsúszik a markolatba. Egyéb iránt a lövedék nem képes végzetesebb okozására, csupán kábításra elégséges, de ez is bőven elég az ellenfél megzavarására. A Jedi templomőrök fénylándzsája.
A templomőrök egy úgynevezett fényláncsát használtak, ami gyakorlatilag egy rövidebb dupla pengés fénykard volt. A markolata kifejezetten hosszúnak minősült, azonban a penge rövidnek és a színe is ritka sárga volt. Hasonlóan Ponkrel fénykardjához, ezt is félbe lehetett hajtani és özövre felakasztani. A rövidebb penge miatt a templomőrök mindig a közelharcra koncentráltak és az ellenfél bekerítésére. Mol és Terra Sinube sétapálcába rejtett fénykardja. Az idősödés egyik jele, amikor már egy sétapálcára támaszkodva kell megtenni az addig megszokott lépéseket. Nincsen ez máshogy a Star Warsban sem, mondjuk így sokszor megtévesztésként is szolgál. Terra Sinube sétapálcája két részre választható. A felső egy famarkolatú fénykard, egyedi szürkés színnel, az alsó pedig egy faanyagú pálca. Mol esetében akárcsak Terránál a pálca és a fénykard elválaszthatóak voltak egymástól, így lehetett mind a kettőt fegyverként használni. A sétapálca egy törött rotációs fénykard, mely egy inkvizitori volt, akit Mol tett a hűvösre. A pálca fa része minden esetben használható taktikai előnként és használati tárként is. A Jedi beavatottak gyakorló fénykardjai. Ezek a fénykardok igazándiból a hagyományos fénykardok másolatai voltak, azzal a különbséggel, hogy a nyaláb erőssége minimális szintre van csökkentve, így kerülve el a halálos sérüléseket. Ha a sors úgy hozta, azonban vissza lehet állítani az eredeti szintre, így egy teljes értékű fénykardot kapva. Yoda Sotó fénykardja. Sotó kifejezés a fénykardok méretére vonatkozik. Minden vonatkozásában megegyezik a hagyományos fénykardokkal, azonban a Sotó fénykardok jóval kisebbek. A legtöbb esetben a kisméretű személyek használták, hogy jobban a kezükbe illeszkedjen a fegyver. Ezen kívül a Sotó fénykardokat egy plusz, dupla pengés kiegészítő fegyverként is szokták használni, legtöbbször a Jarkai gyakorlók. A Sötét Szabja. A legegyedi fénykard kánonban a Sötét Szabja. Ezt az ősi fegyvert az eddig egyetlen Mandalori Jedi Tar Vizsla készítette több mint 1000 évvel a Yavanni csata előtt. Ez a fénykard teljesen egyedi megjelenésében és egy felettébb különös fekete pengével rendelkezik. Vizsla halála után a Jedi templomban tartották, azonban a egyik köztársaság bukásakor a fegyvert ellopták. A mandalori kultúrában ez a fénykard a Jedik elleni örökös harcot jelképezi, és aki birtokolja, képes a klánok egyesítésére. Hamarosan erről is videó. Ventress ívelt markulatú fénykardjai. Megint egy ívelt? Az már volt! Na várják! Asajj Ventress két ívelt markulatú vörös pengéjű fénykardot használt a klónok háborújában. Azon kívül, hogy akárcsak mestere, ő is eltért a megszokott markolat dizájnától, a fénykard rendelkezett még egy egyedi tulajdonsággal. A két fénykardot a végüknél össze lehetett kapcsolni, így egy kifejezetten szokatlan megjelenés kölcsönözni a fegyvernek. Tapasztalatlan ellenfelek ellen szinte azonnal halálosnak számított, akárcsak az inkvizitorok fegyvere, így remekül lehetett használni harc során. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, hamarosan jönnek a megígért videók is. Ha netán kihagytam bármilyen kánonba tartozó fegyvermarkolatot, ami szerintetek megérne egy videót, azt mindenképpen írjátok le kommentbe, hogy a többiek is értesülhessenek róla, valamint azt is szeretném megkérdezni tőletek, hogy ti mégis milyen fénykardot használnátok, és most nem a színére értem, hanem a markolatra elsősorban, a Star Wars univerzumában, ezt kérlek szépen írjátok le a komment szekcióban is, mert kíváncsi vagyok a véleményetekre. A legközelebbi videóban találkozunk, az erő legyen veletek. Mindig.